Jó reggelt Madridból! Ma mindössze 10 órát fogok eltölteni a spanyol fővárosban, és egyetlen oka volt, hogy idejöttem, ez pedig a Real Madrid-Inter legendák mérkőzés a Bernabéu stadionban. Ezen a meccsen már visszavonult játékosok fognak újra pályára lépni egy jótékonysági meccs keretei között. Áprilisban láttam, hogy a Real Madrid meghirdette, hogy idén is megrendezik a Corazon Classic meccset. Jegyet a Real Madrid hivatalos weboldalán keresztül vettem, és meglepő módon mindössze 18 euróba került. A stadion körüli árusok elképesztően felkészültek voltak, tele volt minden Mourinhós relikviákkal, pedig az érkezését csak egy nappal a meccs előtt jelentették be hivatalosan. Kíváncsi vagyok, hogy ezeket vajon a pincéből szedték elő, vagy ezeket már újonnan gyártották. A büfében menüben lehet kapni ibériai sonkás szendvicset kólával, ami 13 euróba került. Ha már Spanyolországban van az ember, akkor mégiscsak illik ezt kipróbálni popcorn helyett. Egészen hihetetlen érzés belépni ebbe a stadionba, minden alkalommal olyan, mintha álmodna az ember. Miután a kaja megvolt, elfoglaltam a helyem. Próbáltam úgy egyet venni, hogy minél közelebb lehessek a pályához. Most nem a legtökéletesebb rálátás volt a fő szempont, hanem a hangulat. És ez tökéletesen teljesült is a 6. sorban. Hamarosan jött a játékosok bemutatása. A Real Madridnál egyértelműen Pepe, Michel Salgado és Makelele kapták a legnagyobb tapsot. De az Inter is komoly legendákat vonultatott fel. Toldo, Zanetti, Maicon és Cambiasso is pályára lépett. Utóbbi amúgy a Real Madridban is megfordult pályafutása alatt, őt is szeretettel fogadta a madridi közönség. Elég lassan melegedtek be a már visszavonult játékosok, az elején csak ismerkedtek egymással. Végül a 40. percben Salgado rossz becsúszása után az Inter 11-eshez jutott, amit bár Contreras először kivédett, a kipattanóból Hernández megszerezte a vezetést a vendégeknek. A második félidőben a Real Madrid már sokkal aktívabb volt. Egyértelműen Pepe akarta legjobban, 42 éves, de szerintem még most is lenne olyan topligás csapat, ahova beférne. Ment, hajtott, mutogatott, reklamált, látszik, hogy számára csak a győzelem elfogadható minden szinten. A kemény munkájának végül meg is lett a gyümölcse, és az ő fejes góljával sikerült egyenlíteni. Nem sokkal később érkezett a második madridi gól, egy jó beadás után Barral talált a kapuba, és a Bernabéu nagy örömére bemutatta Cristiano Ronaldo híres gólörömét. Még volt pár helyzet itt is, ott is, de az eredmény már nem változott. A meccs végén a két csapat játékosai együtt tettek meg egy tiszteletkört, és közösen köszönték meg a szurkolóknak, hogy ellátogattak erre az ünnepi hangulatú mérkőzésre. Vége lett a meccsnek, nagy élmény volt, annak ellenére, hogy azért a Real Madridnál egy kicsit nagyobb neveket vártam előzetesen, de hát ahogy láttam a social médiából képeket, valószínűleg ezek a játékosok inkább a világbajnokságon vannak, és azt tekintik meg élőben. Most voltam másodszor a Bernabéuban, az első alkalom egy Sevilla elleni meccs volt 2019-ben, nyilván azért az más hangulatú volt, mert az egy tétmeccs volt. Bár az Inter talán egy picit jobb kerettel jött, a végén mégis a Real Madrid nyert 2-1-re, tehát igazából folytatódik a széria, hogyha én kijövök külföldre valahol egy meccsen, akkor a hazai csapat sosem kap ki, sőt talán igazából egy kivételével, ami döntetlen lett, mindig nyer. Szóval lassan felbérelhetnek a csapatok, mert nagyon jó kabala figura vagyok. Egyébként most járok harmadszor Madridban, és igazából már minden kötelező látványosságot láttam. És pont a héten néztem a Berlin második évadát, ami ugye a Nagy pénzrablásnak egy spin-offja. És eszembe jutott, hogy a Nagy pénzrablásnak van pár forgatási helyszíne Madridba, amit meg lehet nézni. Hát próbáljuk meg! Sajnos az első 2 évadban szereplő Pénzverdével nem volt szerencsém, ami egyébként Madridban itt a kutatási tanács központja. Valószínűleg a hétvége miatt le volt zárva, de úgy, hogy az előtte lévő zöld területre se tudtam menni, így kívülről csináltam egy-két felvételt, amit most berakok ide.
Viszont a 3., 4. és 5. évadban szereplő Nemzeti Bank, ami valójában a közlekedési minisztérium, ez itt van mögöttem, ide szabadon be lehetett jönni, és tudok készíteni pár képet róla. És vissza is tértünk ide, ahol pár órával ezelőtt indult ez a nap. Hát gyorsan elment, elfáradtam. Először csináltam életembe ilyet, hogy reggel jövök, este megyek, hajnali gép volt, nem sokat aludtam, de még van egy kis időm, még ezt a séket megiszom, megyek a reptérre. Összességében úgy értékelném, hogy nagyon jó ötlet volt, hogy belevágtam ebbe a napba. Nagyon jó volt a meccset látni, nyilván sportértéke nem volt akkora, mint hogyha egy BL elődöntő visszavágót néznénk. Öreg fiúk meccs volt, ez egy gálamérkőzés, de jó volt ezeket az embereket újra látni. Iszonyatosan jó lett a felújított Bernabéu, megkockáztatom, hogy a világ talán legjobb stadionja. Nagyon irigylem azokat az embereket, akik itt élnek és heti rendszerességgel tudnak kijárni. Én 8 éves korom óta szurkolok a Real Madridnak, szóval valószínűleg ez a meccs egy örök élmény marad. Tartsatok velem legközelebb is!